Sziasztok! Kristóf, a kockás ember, ez pedig nem más, mint a Technik Szerda. Ma ismét mokkal jelentkezem, méghozzá Nikó 71-nek a Bigred-es átalakításával. Na nézzük! Bizony, ez se egy saját kitaláció, hanem Nikó 71-nek az átalakításának egy igazán zseniális alkotó, és ez a kocsi szintén zseniális lett. Nagyon régóta szeretném megépíteni a Bigredből. Mindig várt a sorára, mert mindig volt más fontosabb, viszont ugye a nemrég bemutatott Unimog miatt most igazán porondra került, és így meg is csináltam, és azt kell mondani, hogy nagyon nem bántam meg, mert zseniálisan néz ki, nagyon jók a megoldásai, és ahhoz képest, hogy ugye a Bigrednek a hozott anyagaiból dolgozik, nagyon jól van kitalálva, és nagyon jól van megoldva. Nézzük is akkor a úgymond manuális funkciókat, mert ugye a Bigredből áthozta az elektromos rendszert is, de kezdjük a manuálissal. Előről haladva egyből kapunk egy motorháztetőt, ami kinyitható természetesen, és benne az jó kis igazi V8-as, ami természetesen a dugattyúk mozognak, ahogy mozog a kocsi is. Nagyon jól van kitalálva ez a motorháztető, olyan igazi tömbös, olyan igazi teherautós. Akkor eljutunk a fülkéig, ahol mindenképp kiemelném a szélvédőt, ahogy használta ezeket a flexibilis húzalokat. Nagyon jól meg van csinálva, hogy legyen szélvédő, hogy az ajtónak a kerete meg van oldva, és itt ugye természetesen nyithatók az ajtók, ami ahhoz képest, hogy egy ponton van felfüggesztve, gyönyörűen mozog, gyönyörűen dolgozik. És akkor ha már így is itt vagyunk a vezető kabinnál, akkor benézve látunk ugye két ülést, valamint egy műszerfalszerűséget, ahol kapunk egy kormányt, sőt megvan a sebességváltó is. A kormánynak a nagy királysága, hogy bizony mozog, tehát meg van csinálva, hogy lehessen mozgatni, miközben kormányzunk a terautóval, amit egyébként itt fönt a kabin tetején lévő villogóval tudjuk megtenni, és gyönyörűen finoman működik, tehát ahhoz képest, hogy ez egy jó pár kilós szett, kicsit sem érződik nehéznek, kicsit sem érződik problémásnak, a kormányzás olyan igazán kényelmesen működik. Még egy manuális funkcióhoz megkapjuk ugyanúgy a szerszámdobozokat a Bigredből, van neki egy kis apró rekesze, ahol be lehet tenni a két kis rekeszt, amivel ugyanazok a szerszámok vannak benne, tehát egy az egybe át lehet venni a Bigredből, de nagyon ötletes, hogy ez is itt van, ez is nagyon szépen tartja magát, tehát nem fognak kihullani a dolgok. De nézzük inkább a manuális részek, hát idézőjelben a manuális részeknek a negatívumát, ez pedig nem más, mint az, hogy szinte semmilyen úgymond rugózott futómű nincs alatta, tehát ugye ahogy a Bigredben sincs semmilyen rugózott, elég fix futómű alatta, itt is ugyanezt a fix futóművet kapjuk. Ez egy indurka-pindurkát negatívum, ahogy ugye láttátok az előző videóban az autószállítóban átalakított kamionnál, ahhoz képest, hogy nem volt rugó az eredetiben, mégis volt egy kis rugózása, itt is reménykedtem benne, de sajnos nincs, és mondjuk igazából nem is nagyon lehetett volna jól megoldani, tehát teljes mértékben értem. Ez egy kicsit fájó pont, de azt gondolom, hogy valaki kicsit jobban belemászkál a modellbe, akkor remekül meg fogja tudni oldani, hogy ez egy rugózott verzió legyen, tehát a lehetőség az adott. Mielőtt még belemennék az elektromos dolgokban, nézzük még egy picit a külsejét, méghozzá a matricákat, ugye, hogyha egy matrizázott 42082-es, tehát egy matrizázott Bigredet szedsz szét és raksz össze, ahogy én is tettem, akkor kicsit trükközni kell, hogy hova kerülnek a matricák. Nem is kerülnek mindenhova megfelelő helyre, itt-ott kicsit bután néz ki, illetve ugye az 5-ös liftálmok, amit jelen pillanatban ide a sávvédő hátuljához kerültek, ezt jobban el kellett volna rejteni a vázba, mert így egy picit bután néz ki, de hát Üsse Kavics, ez most így alakult. Tehát sokkal jobb, hogyha egy matrizáltatlan verziód van, de ha nem, akkor nem szabad, főleg a liftálmoknál arra várni, hogy majd valahol elhelyezgetett, hanem bele kell szólni a belsőbe, hogy minél kevesebb dolog látszódjon. Nyilván a paneleknél ez kevésbé megoldható, de azt gondolom, hogy itt azért a darún azért jól néz ki, nincs ezzel gond. Még egy a futóműhöz, hogy megkapta a Bigrednek a differenciálműveit, tehát az első-hátsó tengelyben vannak diffik, középen nincs, amit nyilván egy ilyen emeltebb terepjárónak gondolt teherautónál azért várna az ember, de mivel hogy a Bigredben se volt 3, ezért ezt nyilván túléljük. Ahogy mondtam, a rugózásnál itt is, ha valaki érez magában lendületet, akkor nyugodtan kicsit beledúrhat. És akkor nézzük azt a
vált elektromos rendszert. Kezdjük a aksi tartóval, ami a plató alatt kapott leghátul helyet. Ez egy nagyon jó helyre került, megfelelő pinekkel van rögzítve, tehát nagyon könnyű kivenni a helyéről és cserélni az elemeket. Ez egy nagyon nagy pozitívum, ennek nagyon örültem. Egyébként ugye egy motor van benne, ami minden funkciót elállt. A középen találhatók mind a két oldalon a különböző váltóopciók, hogy éppen melyik funkció működjön. Itt irányokat nem lehet váltani, csak funkciókat, tehát érdemes idővel kapcsolgatni az aksi dobozt, hogy az elem tartott, hogy melyik irányban forogjon a motor, úgyhogy erre érdemes odafigyelni. Én itt próbálkozás közben azért belefutottam abba, hogy inkább elkapcsoltam át a funkcióválasztóval, mint hogy az elemtartót kapcsolgassam, de aztán ugye be lehet ebbe jönni. És akkor nézzük, hogy milyen funkciók vannak benne. Kezdjük talán mondjuk úgy legegyszerűbben, ami nem más, mint a kitámasztó talpak, és itt egyből van egy érdekesség, amit direkt nem mondtam a manuális résznél, az pedig az, hogy ahogy a Bigrednél is kapunk kitámasztó talpakat, vagy plusz talp alátéteket, hát itt is van, ráadásul egy nagyon remekül megoldott fixáló rendszer van benne, ami nem hagyja, hogy mozgás közben kihújjanak ezek a talpak. Nagyon jó kis ötlet, nagyon tetszik, szépen alá lehet tenni a talpaknak, és ahogy látjátok, motorikusan mozog föl-le. Azt nem mondanám, hogy túl sokat emel, illetve hát mivel nincs benne rugózás, ezért olyan sokat nem is kell megtartani, a maximum a váz melegségén segítenek a talpak, de nagyon jó, hogy benne van. És akkor nézzük a platót, mielőtt a dalúhoz eljutnék, ugyanis ez is izgalmas és ez is működtethető. Ugye meg lehet billenteni, de két irányba, és ez egy nagyon kis ügyes megoldás van benne. Ugyanis vagy az oldalán kattintjuk ki a reteszelést, és akkor hátrafelé dől el, vagy pedig a hátulján van egy hasonló reteszelés, és hogyha azt tesszük szabaddá, akkor pedig oldalra dől, és a platónak van billenő oldala, nyilván a megfelelő oldalon, de azért ez nem működik annyira finoman, szóval inkább csak van, mint hogy rendes funkciót lásson el. És akkor végére jöjjön a daru, ahol rendes aktuátorokkal lehet mozgatni. Ugye két dolgot tudunk működtetni, egyrészt a főgémnek a magasságát, valamint a kis gémnek szintén a dőlékszögét lehet állítgatni. És a legvégén van egy tekerőssel egy ilyen kiúszható részt, meg akarjuk hosszabbítani magát a darut. Elég könnyen működik, nagyon jó a váltó, tehát teljesen rendben van. Én azt mondanám, hogy nehéz megmondani, hogy ez nem egy gyári készlet, mert annyira jól össze van rakva. Pár szó az építésről. Azt kell mondanom, hogy egy nagyon jó kis kifinomult, kidolgozott építési útmutatót kapunk. Ára egyébként 15 euró, tehát nem olyan őrülten veszélyes, de minőséget kapunk. Egy-két helyen volt össz-víz apróság, amit más sorrendben tettem volna én szívem szerint, de tényleg ez annyira minimális volt, hogy nem is zavaró. Hosszú egy építés, ezt azért érdemes tudni, főleg, hogy ezért 2800 alkatrészt kell ide elhelyezni, hogy összeálljon az egész, de nagyon is élvezetes, tehát teljesen nem, ezt mindenképp nagyon tudom ajánlani. Talán azért egy picit rutinosabb, technikes gyakorlat kell hozzá, de azért nem olyan ördögragadt, tehát nincsenek benne nagyon-nagyon durva részek. Főt én azt mondom, hogy inkább élvezet, mert hogy szépen kirajzolódnak a részletek benne, mint az első ütőrács, az ajtók, szélvédők, a plató, tehát nagyon kis élmény ezt összerakni. Egyszer, mint 100 pont olyan kis királykészletet kapunk, mint amit ugye maga a készlet oldala ígér, tehát tényleg zseniális. Úgyhogy térjünk is át arra, hogy kinek ajánlom, kinek nem. Technikfanoknak, terautofanoknak, gyerkőcöknek, mert nagyon jó játszható, igazából mindenkinek, aki imádja, és mindenkinek, aki szeretne egy kicsit mást összerakni a Big Redből, hát egy másik Big Redet össze lehet rakni, tehát tényleg mindenkinek tudom ajánlani. Kinek nem ajánlom, hát aki nem terautofon vagy technik van, akit nem hoz lázba ez a világ, sőt nyilván akinek nincs meg a Big Red, annak sem nagyon tudom ajánlani, mert csak ezért megvenni a Big Redet talán egy kicsit túlzás, de tény, hogy maga az alapkészlet is zseniális, szóval érdemes elgondolkozni rajta, és érkeztünk a videó végéhez. Én nagyon szépen köszönöm, megnéztétek,
jöhet a like, ha tetszett, jöhetnek a kommentek, hogy mit gondoltok a készletről, és ígérem, hogy azért a következő Technik szerdában már kicsit visszanyúlunk a régi világban, és mert az utóbbi egy kicsit túl sok volt az új dolog, a mockok, meg hasonló, tehát elismerem, hogy kicsit sok volt, úgyhogy addig is jöhetnek a támogatások Patreonon, vagy a pólóm vásárlásával, esetleg a saját készlettel, nagyon szépen köszönök, de addig is nagyon jó legózást nektek, jó kölyhetek, sziasztok!